A csütörtöki nap is püspöki katekézissel kezdődött Krakkóban, a Fatimai Szűzanya templomban. Az eseményen részt vett Soltész Miklós, az Emberi Erőforrások Minisztériumának egyházi ügyekért felelős államtitkára, aki jelen van a 2-től vasárnapig tartó Ferenc pápa lengyelországi zarándoklatával összekötött világtalálkozón. Kifejtette, a magyarországi felmérések eddig is azt mutatták, hogy a kereszténység sokszor ott van a lelkekben, a szívekben, még ha nem is mindenki gyakorló keresztény. Soltész Miklós Krzsezsovicébe is ellátogatott, ahol fogadta a magyar zarándokokat a Turszi Szent Márton templomnál, valamint megköszönte a város és a járás vezetőinek a fiatalok befogadását. Az államtitkár meggyőződését fejezte ki, hogy a krakkói zarándoklatból papi, szerzetesi és családi hivatások is fognak fakadni. A találkozó világ, vagy föld minden tájáról érkező fiatalokat fogja össze, és azt gondolom, hogy azok, akik ide érkeznek, azok a béke üzenetével fognak hazamenni, lélekben föltöltve. Sokan közülük valószínűleg hivatást fognak választani, papi, szerzetesi vagy házasságot mernek majd kötni előbb-utóbb, és mindez én azt gondolom, hogy azért fontos, mert abban a világban, amiben vagyunk, sok-sok bizonytalanság van. Ebbe a bizonytalanságba bele üldöztek minket tulajdonképp rossz politikai döntésekkel, rossz egyházi üzenetekkel, adott esetben más vallásoktól, és hát ami örömteli itt Krakkóban, hogy túl azon, hogy a szervezők a lelki hátteret nagyszerűen biztosítják, megszervezték Szent Atyával való találkozásokat, emellett azért a biztonságra is hatalmas nagy figyelem van. Azt gondoljuk, hogy a fiataloknak egy közösségében, egy lelkiélményen túl egy olyan motivációt is adhat, ami hazatérve a helyi közösségek erősítésében, és ezáltal Magyarország és Közép-Európa erősítésében vehetnek részt. Mi azt gondoljuk, hogy a fiatalok jelentik Európa jövőjét, ezek a keresztény fiatalok, akik itt most együtt ünnepelnek és találkoznak hasonló gondolkodású emberekkel. Mert megerősít a hitünkben, és tényleg olyan fiatalokkal találkozhatunk, akikkel relatív azonos a gondolkodásmódunk az egész világról, a világ dolgairól, a működéséről, a hitről. Hát egy spirituális élmény, és hát majd meglátjuk, hogy jó lesz, de szerintem nagyon jó lesz. Még pozitívan állunk hozzá. Voltatok már hasonló rendezvényen? Én még nem. Krakkóba olyan zarándokok is érkeztek, akik részt vettek a 3 évvel ezelőtti IVT-n Rio de Janeiroban. Alapvetően egy picit más a hangulata a találkozónak itt Krakkóban, ugyanis ezt megelőzően a Madrid is és a Rio is ugye a kicsit ilyen mediterrán népekhez szokásosan ugye sokkal temperamentumosabb volt. A lengyelek nagyon hasonlóak hozzánk, ugye van a lengyel-magyar barátság is, ezt érzékeljük is. Nagyon nagy szeretettel és örömmel fogadtak minket, és hát ma érkeztünk, élményeink azok még csak most gyarapodnak, úgyhogy reméljük, hogy itt is legalább annyi szép élményünk lesz, mint Rióban. Nyilván alapvetően meg fogja határozni az élményeimet az, hogy én most már egy kicsit rövidebb időre érkezhettem csak ide. Szerintem egy kicsit érettem, most már annyit nem szeretnék mászkálni, mint Rióba. Jobban inkább rá akarok menni majd a spirituális dolgokra. Szerintem ez alapvetően itt van számomra egy nagyon fontos boldognak az erekély, Pier Giorgio Frassati, őt feltétlenül meg akarom látogatni. Szerintem ez lesz a fő különbség Rio után. Ferenc pápa csütörtökön délután találkozott a több százezer fiatal zarándokkal a krakkói Blonya parkban, ahova rendhagyó módon nem a nyitott pápamobillal, hanem csak úgy, mint 3 évvel ezelőtt Rio de Janeiroba taxival, most villamossal érkezett a helyszínre. Útját sérült gyermekek kísérték. A szertartáson a pápa arra intette a fiatalokat, hogy imádkozzanak azért, hogy az irgalmasság kalandjában részesülhessenek. Ez a kaland a Szent Atya szerint a hídépítés, valamint a falbontás kalandja, azaz a kerítés és szöges drótbontás kalandja is egyben. E fiatalok tanulják meg, miként kell azok szavát meghallgatni, akiket nem értünk, akik más kultúrákból, nemzetekből jönnek, valamint azokét is, akiktől félünk, mert úgy gondoljuk, hogy bánthatnak bennünket, hívta fel a pápa a zarándokokat.